Változókkal teli szöveget így kiírni Pythonban nem túl kényelmes, de szerencsére nem is kell. A formázott kiírással elhelyezhetünk változókat a szövegben stringek összefűzése nélkül. Ez úgy kapcsolható be, hogy az idézőjel elé egy F betűt írunk, a változókat pedig kapcsos zárójelek közé írva helyezzük el a szövegben. A számokat nem kell stringgé alakítani, ez automatikusan megtörténik. Ha idézőjelet kell tenni a szövegben, lehetséges, de fontos, hogy ha az F betű után dupla idézőjel van, akkor a szövegben csak egyszeres lehet, hogyha egyszeres van, akkor a szövegben csak dupla lehet. Számok esetén a tizedes jegyeket is be tudjuk állítani. Ha a változó neve mögé írod, hogy kettős pont, aztán a kívánt tizedes jegyek száma és egy F betű, automatikusan kerekít a Python, és már a beállított formában jelenik meg a szám. Ez a változó értékét nem változtatja meg, csak a megjelenítésben kerekít. Hogyha új sorba szeretnénk valamit írni, nem kell hozzá külön print. A billentyűzeten az Alt-GR plusz Q kombináció lenyomásával előhívható balra per és egy N betű, sortörés tesz, amit utána írunk, az új sorba kerül. Tabulálni is lehet, ez a balra per T. Ha ezeket nem szeretnéd használni, vagy valami hosszabb szöveg kiírására van szükség, tegyél 3 idézőjelet a printbe. Ekkor a formázás, amit itt kialakítasz, az hasonlóképp jelenik meg a konzolon.